És akkor most elindulunk a Balázsral New Yorkba. Már izgul, hogy miért nem húzom fel az ablakot. Barátom, mit akar? Úgyhogy fölhagyjuk az autópályára. Már csak? Nem írja ki, hány kilométer van? Nyomkodni kell, az időt írja ki alapból. Már csak 6,5 óra. Nem, 6 óra 37-re érünk oda, tehát 4,5 óra. Ja. Az az érkezési idő. 4,5 óra. De most mit lőttél be? Hát az, hogy 2 óra van most. Ja, de nem. De hát 4,5 óra alatt ő se gondolja, komolyan odaérünk. De nem a New Yorkba, hanem az első tankolási ponthoz. Vigyázz! Az akkora vágom nincs. Elhalad a hihetetlen sebességgel. Most 55. Igen, majd felgyorsul, ne aggódja. Nincs bele elég krop.